Joe Biden új vezetőt nevezett ki az Amerikai Egyesült Államok nukleáris hivatalának élére. Az új vezető saját önmeghatározása szerint nem bináris, transznemű homoszexuális. Ebbe végül is lassan már nincsen semmi újdonság. Az lenne a furcsa, hogyha nem egy ilyen identitású embert neveznének ki magas hivatalra. Igen ám, de az új vezető azt is elmondta már magáról, és számos fénykép tanúskodik ezen szokásáról, hogy ő a szexnek ezt a kicsit bizarr, ilyen szadomazóban, meg kikötözősbe hajló módját szereti, ráadásul az a kedvence, hogyha a partnerei kutyának vannak öltözve, és ő pórázon sétáltatja őket. Még egyszer mondom, ilyen felvételek garmadával találhatók az új vezetőről, a saját Instagramján például. Én pedig azt gondolom, hogy ezennel is szép lassan elérkezett a világ vége. Ráadásul Rod Dreher kollégám a Mandineren, aki sokkal többet tud erről a figuráról, írt egy hosszú cikket, amelyben azt is leírja, hogy nevezett emberünk amerikai egyetemek és főiskolákra jár oktatni, még egyszer mondom, oktatni a biztonságos szadomazó meg kikötözős szexet. És ezekről az oktatásairól aztán a hallgatók, a diákok a iskola újságjába lelkesült hangú cikkekben számolnak be, hogy mennyire csodálatos volt az előadás. Én pedig azt gondolom, mondom másodszor, ez a világ vége. És ha ma ez a szerencsétlen, aberált, nyomorult beteg ember büszkén kampuszokon tanítja az kikötözős meg a szadomazó szexet, akkor ugyan mi a biztosíték arra, hogy majd jövőre nem hívják meg egy középiskolába előadást tartani, 2 év múlva egy általános iskolába, 3 év múlva meg az oviba. Hiszen minden rendben van, nem? Na ez jusson eszükbe többek között április 3-án, amikor a népszavazásról is döntünk.